Készülsz? Igen, igen. Sziasztok, sziasztok, ne. Sziasztok, sziasztok, üdvözlök mindenkit. Beszélnem kell velük. Körbe felszek embereket. Osszátok a live-ot, kövessetek most. Sziasztok, sziasztok, üdvözlök mindenkit, Ire Varga vagyok. Ire Varga vagyok, mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlök itt az élő live-omba. Remélem, hogy örültök nekem. Tehát arról szeretnék beszélni, gyerekek, hogy egy ismerősöm nem régen hívott föl, hogy meg is vett egy CD-t, nem tudom mennyiért pontosan. Mondtam neki, hogy nagyon rosszul tette. Valójában nagyon rosszul tette ezt az egész dolgot, hogy egyáltalán megvette. Nem tudom, hogy ma tudok-e találkozni, rajongói találkozást csinálni. Szerintem a holnapi napon történik meg, de megpróbálok felmenni. Ha mégis megkezdeményezem a felmenést a nyugati pályaudvarra, akkor jelezni fogok. Mindenképpen jelezni fogok, amint hogyha felmegyek a nyugati pályaudvarra. Nem, ez az alap nálam. Igen. Tehát mindenkit üdvözlök. Drágám, mindenkit nagyon szépen megkérek, hogy ne vegyétek a CD-t, mert ACD és csúnya dolgok vannak rajta. Ne vegyétek a CD-t, bárki kínálj fel, ne vegyétek. Ne vegyétek, bárki kínálj fel. Ha igen, mégis megvennétek, a rendőrségre vigyétek be okvetlenül azonnal. Okvetlenül vigyétek be a ACD-ket, amiket rólam terjesztenek. Köszönöm szépen, drágám, hogy itt vagytok. Tehát nem tudom, hogy tudom-e kezdeményezni a nyugati pályaudvar Pest felőre való fellépést, vagy felmenést. Nem tudom, de holnap ez tuti. Holnap délután tuti. De mai nap folyt köv szerintem. A mai nap szerintem folyt köv. De meglátom, jelzek nektek, ha mégis felmennék. De ha igen, csak egy fél órára. Vagy max. egy óra hosszára, mindenki jöjjön majd oda a nyugati pályaudvarra. És arra kérlek benneteket, hogy ne vegyétek a CD-t, ha még a rendőrségre. Azonnali hatállyal vigyétek be a rendőrségre. Köszönöm, drágáim, és vigyétek be a rendőrségre. Ha felmegyek a nyugatiba, így nézek ki. Így fogok kinézni, és szerintem megismertek. Örülök, hogy velem vagytok. Tehát megkérlek benneteket, hogy ne vegyétek a CD-t. Ha mégis, vigyétek okvetlenbe, mondtam, a rendőrségre. Igen. Enzo Gyémánt, nem tudom, hogy hány van rajta, mert én nem tudok róla. Tehát nekem is rejté, hogy CD-n hány van. Nem tudom, Enzo. Nem tudom. Ne vegyétek. Én inkább azt mondom, ne vegyétek. Ne essetek bele ebben a mocskosságba. Úgyhogy ne. Úgyhogy megkérlek benneteket, hogy ne. Ti tudjátok, de ha megveszitek, ti fáztok rá, nem én. Rajongói találkozás Dózsai. Nyugatiba. Nyugati pálya udvaron. Igen. Igen, nyugati pálya udvaron lesz. Igen. Úgyhogy mindenkinek köszönöm, ha mégis felmennék, jelzek. Köszönöm. Úgyhogy sziasztok, drágáim. Sziasztok.